Gondoljunk bele. Ha megpillanthatnád a jövőt, és megijesztene, amit látsz, mit kezdenél ezzel a tudással? Elmennél a politikusokhoz, az iparmágnásokhoz, és mi győzné meg őket? Adatok? Tények? Sok sikert! Csak azokat a tényeket nem kérdőjelezik meg, amelyek hajtják a gépezetet és termelik a pénzt. De mi van akkor, ha valahogy kiiktatjuk a közvetítőket, és egyenesen az emberek agyába töltjük be az információt? A teljes pusztulás valószínűsége egyre nagyobb lett. Úgy akartuk meggátolni, hogy megmutatjuk. Jól rájuk ijesztünk, mert hát nyilván minden értelmes embert tettekre sarkall a tudat, hogy megsemmisülhet mindaz, ami kedves számára. Úgy mentem meg a civilizációt, hogy megmutatom a bukását. De vajon hogyan fogadták ezt a látomást? Hogyan reagáltak az emberek a közelgő vég lehetőségére? Jól behabzsoltak, mint egy csokis eklert. Nem rettegtek a végtől, hanem újra csomagolták. Feltűnt videójátékokban, sorozatokban, könyvekben, filmekben, az egész világ kemlére ölelte az apokalipszist, és önfelett örömmel rohanni kezdett felé. Földetek a pusztulás útjára lépnek. Egyszerre probléma nálatok az elhízás és az éhezés. Hogy lehetséges ez? Kezdenek eltűnni a méhek és a pillangók. Olvadnak a gleccserek. Rohamosan szaporodnak az algák. Egyre csak jönnek a vészjósló jelek, de ti nem teszitek az adást! Minden egyes percben ott rejlik egy jobb jövő lehetősége, de ti nem hisztek benne. És mivel nem hisztek benne, nem tesztek semmit azért, hogy valóra váltsátok. Ezért kitartatok a szörnyű jövőnél, és megadjátok magatokat neki. Egy jobból kifolyólag, mert a jövő semmi erőfeszítés nem igényel tőletek a jelenben. Hát igen, megláttuk a jégföldön, jeleztük a Titanicnak. De ti elindultatok felé méghozzá teljes gőzzel. Miért? Mert el akartok süllyedni. Feladtátok.